Petőfi Sándor. Magyar vagyok. Magyar vagyok. Legszebb ország, hazám az öt világrész nagy területén. Egy kis világ maga, nincs annyi szám, ahány szépség gazdag kebelén. Van rajta bérc, amely tekintetet vét a Kaszpi-tenger habjain is túl, és trónossága, mintha a föld végét keresni olyan messze, messze nyúl. Magyar vagyok. Természetem komoly, mint hegedűink első hangjai. Ajkamra felfelröppen a mosoly, de nevetésem ritkán hallani. Ha az öröm legjobban festi képen, magas kedvemben sírva fakadok, de arcom víg a bánat idejében, mert nem akarom, hogy sajnáljatok. Magyar vagyok. Büszkén tekintek át a múltnak tengerén, ahol szemem egekben nyúló kősziklákat lát. Nagy tetteidet bajnok nemzetem, Európa színpadán mi is játszottunk, s miénk nem volt a legkisebb szerep. Úgy rettegi a föld kirántott karunk, mint a villámot éjjel a gyerek, magyar vagyok. Mi mostan a magyar? Hol dicsőség, halvány kísértete? Föl-föl tűnik, s lebúvik nagy hamar. Ha vert az óra, ott van még éppen. Hogy hallgatunk, a második szomszédig alig, hogy küldjük életünk neszét, s saját testvérünkénk ránk készítik a gyász, s gyalázat fekete mezét, magyar vagyok, s arcom szégyenben ég. Szégyellenem kell, hogy magyar vagyok. Itt mi nálunk nem is hajnalik még, holott máshol már a nap úgy ragyog. De semmi kincsért, s hírért a világon el nem hagynám én szülőföldemet. Mert szeretem, hőn szeretem, imádom gyalázatban is nemzetemet.